Szia! Ez egy nagyon rövid és gyengéd átmozgatás lesz, a ciklusod bármelyik szakaszában nyugodtan végezheted. Ülésben helyezkedj el, egy kényelmes ülésben, a matracodon vagy a szőnyegeden. Lehet ez egy törökülés, meditációs ülés. Ha tudsz úgy ülni, hogy egyenes legyen közben a hátad. Ehhez egyszer csavart hátra a vállakat, hogy a helyükre kerüljenek. Két kezet helyezheted a térdekre vagy a combokra. Le is hunyhatod a szemeid mostantól, és elkezdhetsz befelé figyelni a testedre. Pásztázd végig a belső figyelmeddel a tested, valahol kell még igazítanod a pózon, hogy kényelmesen tudj ülni. Még egyszer csavart hátra a vállakat, és kezd el őket távolítani a fülektől, leengeded őket. Következő belégzéssel még nyújtózz meg fejtetővel fölfelé, farokcsonttal lefelé. Kilégzéssel pedig lazíts, lazulj bele a pózba, úgyhogy nem esik szét az ülőhelyzet, ülve maradsz. És most már érkezz meg a teljes figyelmeddel a testedbe, és csak kezd el megfigyelni, hogy hogyan áramlik be és ki a levegő az orrjukaidon. Milyen érzés, amikor a beáramló, hűvösebb levegő megérinti az orrod peremét. Csak kövesd az útját. Be és kiáramlik. Figyeld, milyen érzés, és hogyan emelkedik, és süllyed a mellkasod a légzésed ritmusára. Majd a hasadra hozd a figyelmed légzés közben a köldöködre, és figyeld meg, hogyan mozdul finoman ez a terület is. És készülj arra, hogy hasi légzést fogunk gyakorolni. Következő kilégzés után, belégzéssel egészen mélyre szívd a levegőt, és told előre a köldököd. Kilégzéssel visszaszippant a köldök. Belégzéssel tol előre, kilégzéssel visszaszippant, és folytasd így a légzésed ritmusára. Természetesen lélegezve továbbra is, de a hasadba. Ha szokatlan még számodra a hasi légzés, nyugodtan a két tenyered két oldalról a hasadra helyezheted, hogy megérezd, milyen az, amikor beletolod a hasfarad a tenyerekbe, és visszaszippantod minden kilégzéssel. Belégzés mozdul előre a köldök, és körkörösen is tágul az alhasi tér. Kilégzéssel szűkül, körkörösen. Csak folytasd ezt a légzésformát, lélegezd át vele, az alhasi területet, a kismedencét területét, és az itt található fontos szerveket. Csak lélegezz egyenletesen, egészen mélyre szívva a levegőt. Folyamatos a mozgás, folyamatos a légzés. Tartsd itt a figyelmet egy kicsit, és csak figyeld, hogyan tudod átlélegezni az alhasad. És ha jól esik, azt is elképzelheted, hogy most egyenesen a méhedbe lélegzel. Átlélegzed a méhed vele. Még pár utolsó légzés a hasadba. És a következő kilégzéssel majd engedd el a hasi légzést. Bontsd a kéztartást, dörzsöld össze a két tenyered a tested előtt. Két meleg tenyered helyezd a még csukott szemeid elé. Hagyd, hogy átjárja a melegség a szemgolyókat. Majd simítsd le az orcád a két még langyos tenyereddel, és bontsd a tartást, nyisd a szemeket. Következő belégzéssel ismét húzd ki magad, majd kilégzéssel domborít a hát közepe, belégzéssel előre nyújtózolsz egy csonttal a mellkasod közepével, kilégzéssel távolítod a lapockákat egymástól, belégzéssel szedcsonttal nyújtózz előre,
Kilégzéssel domborít a hát, lapockák távolodnak egymástól. És egy párszor, még a saját légzésed ritmusában végezd el ezt a mozdulatsort, és ha jól esik, akár a karokat is hozzáadhatod. A következő belégzéssel, amikor tárod a mellkasat, emeld a karokat, mintha csak szárnyakat lendítenél meg. Oldalt nyújtózik a két kar, kilégzéssel pedig hozd őket magad elé, és karold át, öleld meg saját magad. Belégzéssel öleld át a világot, kilégzéssel öleld át saját magad. Még kétszer végezd el ezt a mozdulatsort. És az utolsó kilégzés után állítsd meg a gerinced előre, hátra, föl, le mozgatását, és oldalra hajláshoz készülj. Következő belégzéssel emeld a jobb karod magasba, úgy nyújtóz, kilégzéssel hajolj balra. Belégzéssel gyere vissza középre, cseréld meg a kartartást, kilégzéssel laza oldalra hajlás. Belégzés középen, és folytasd saját légzésed ritmusában. Minden alkalommal, amikor oldalra hajolsz, az egyik oldalon finoman préselődik, megmasszírozod a petefészke területét, és a másik oldalon, ahogy megnyúlik a teljes oldalad, a petevezetéked is megnyújtod. Ha jól esik, elképzelheted, hogy a petevezetékeid ugyanúgy integetnek, ahogy a karjaid. Utolsó kör, ebből a mozgásból. Szimmetrikusan végezd el mindig mindkét irányba. És a végén csak állítsd meg, mosd a tartást, nyújtsd ki a lábakat magad előtt, picit oldalról mutatom majd a következő gyakorlatot. Támaszkodj meg a hátad mögött, egy laza napozó pozban. Jól esik, egy picit lerázogathatod a lábakat. Az ülés után megmozgathatod a lábfejeket, körözhetsz egy kicsit a bokákkal, majd pipaspiccelhetsz egy párat. Ha a talpad bemelegíted, az bizony a csípődre is hat. Majd állítsd meg ezt a mozgást, és nyújtott lábakkal ülve, laza napozó pózban, csípőkörzésekhez készülj. Következő kilégzés után belégzéssel a bal lábad húzd fel hajlítva, kilégzéssel engedd oldalra, és csúsztasd a másik lábad mellé. Belégzéssel fölhúz a láb, úgyhogy húzod a talajon, kilégzés oldalt enged, és csúsztat. Saját légzésed ritmusában ezt egy párszor végezd még el, és csak figyeld egyrészt a csípődben milyen érzés, most bemelegíted, átmozgatod a csípőízületet, mint egy beolajozgatod. Másrészt, ahogy belégzéssel fölhúzod a lábad, megfigyelheted az alhasi tér alakváltozásait. Mi történik itt? Hogyan masszírozod meg az itt található szerveket? Egy utolsó kör ebbe az irányba, majd csak állítsd meg ezt a mozgást, és indítsd el úgy, hogy oldalt húzod föl belégzéssel a lábad, középre hozod, és kilégzéssel tolod a másik mellé. Belégzéssel hoz körbe a láb, kilégzéssel tol a másik mellé, és még egy pár kör ebbe az irányba is. Most az egyik oldalon melegíted be, olajozod be a csípőizületet. És figyeld a hatását az alhasi térben. Most mi történik a bal petefészket környékén? Ez egy nagyon gyengéd masszást biztosít, semmiképpen nem árthatsz magadnak vele. Utolsó kör, a végén told a lábad a másik mellé, egy pillanatra hagyhatod vele bukni a lábfejeket, és csak megfigyelheted, hogy milyen érzések vannak most a csípődben, hogyan viszonyul most egymáshoz a jobb és bal oldalad. Majd rendezd vissza a két lábad, és készülj arra, hogy ezt a másik oldalon is elvégezd. Belégzéssel fölhúz a jobb láb, kilégzéssel oldalra enged, és csúsztat a talajon.
Belégzés fölhúz, kilégzés leenged, és puhán csúszik a talajon a másik mellé. Saját légzésed ritmusában folytasd ezt a mozgást, közben a figyelmed most is maradjon a testeden, nehogy hogy elkalandozzanak a gondolataid. Tartsd inkább az alhasi térben a figyelmed. Mi történik? Hogyan változik az alakja? Miket tapasztalsz itt? Kismedencét terét, illetve a csípő ízületet is megfigyelheted. Lehet, hogy úgy érzed, hogy van különbség a jobb és a baloldali körök között, ez is teljesen oké, és teljesen természetes. Nem vagyunk szimmetrikusak, lehetnek különbségek. Ezzel nincs semmi baj, de mindig arra törekszünk, hogy mindkét irányba elvégezzük a gyakorlatokat, azért szimmetrikusan fejlesszük a testet. Következő körben állítsd meg, és fordítsd meg a körzések irányát. Fölhúz oldalt a láb, kilégzéssel tol a másik mellé. Oldalt húz föl, tol a másik mellé, és a figyelmed még mindig a kismedencét terében, az alhasadban, a különleges, fontos női szerveid környékén. Mi történik ettől az egyszerű mozgástól? Még 2 kört végezzel, ezzel a lábaddal, ebbe az irányba is. És az utolsó kör végén, majd puhán csúsztat a láb a másik mellé, a végén hagyd kifele bukni a lábfejeket, és csukott szemekkel. Egy pillanatig csak figyeld az érzeteket, az áramlásokat a testedben. Most hogyan viszonyul egymáshoz a 2 oldalad. Majd bontsd a tartást, és terpeszülésben helyezkedj el, laza terpesz. Malomkörzéshez készülj, fogd össze a 2 kezed, választhatod a pisztolytartást is. Belégzés középen, kilégzés, karok mennek egyik lábtól a másikhoz, és vissza középre belégzéssel, kilégzéssel kör, belégzés közép, kilégzés körzés, és még egy pár kört végezzel ebbe az irányba. Figyeld, hogyan hat a csípődre ez a mozgás, az alhasadra, hogyan masszírozod meg ezt a területet. Következő kör végén majd csak állítsd meg, és indítsd el a köröket a másik irányba, ugyanazzal a lendülettel, ugyanabban a ritmusban, a légzésedre hangolódva, belégzés középen, kilégzéssel, laza, előre, döntés és körzés. Egy utolsó kör. A végén állítsd meg középen, bontsd a kéztartást, és emeld a 2 karod oldalsó középtartásba. Belégzés középen, kilégzéssel a bal kar megy a bal láb fölé. Belégzés vissza középre, kilégzés másik oldal. Belégzés középe, kilégzés laza, hajlás oldalra, és a saját légzésed ritmusában. Még párszor ezt végezd el, és ha van kedved kísérletezni vele, akkor kipróbálhatod azt, hogy a következő körtől, amikor bal oldalt, ha a kezed a lábad fölért, akkor a hátul levő jobb kezed fölfele fordított tenyérrel, kicsit csavarsz benne. Belégzés közép, kilégzés másik oldal, kis karcsavarással, belecsempésztünk egy kis csavarást is ebbe a mozgásba. Figyeld, hogy esik, mi történik a testeddel. Egy ilyen apró mozdulat, hogyan hat, módosít. Még 2 kört végezzel, mindkét irányba. És az utolsó kör végén állítsd meg középen, engedd le a kezeket a tested elé,
és előre döntéshez készülj. Belégzés középen, kilégzéssel kezdj el előre sétálni a két kezeddel, ne aggódj, semmi bajod nem lesz, és hogyha esetleg beágyazódott a kisbabád, neki se, attól, hogy végzel egy előre döntést. Sétálj el a kezekkel, addig, ameddig itt és most kényelmesen el tudsz. És a következő belégzés után kilégzéssel lazítsd le a hátad, hagyd, hogy a fejed, mint egy súlyos golyó húzzon lefelé, és 3 légzés erejéig maradj benne az előredöntésben, minden kilégzéssel hagyd magad süllyedni, minden belégzéssel tartsd meg a pózt, és minden kilégzéssel még egy kicsit lazíts, fújj ki a feszültségekből. Utolsó, hosszú még kilégzés, után támaszkodj rá a két tenyeredre, és belégzéssel csak sétálj vissza velük a kiinduló helyzetbe. Kezek segítségével mosd a tartást, hozd a két lábad magad elé hajlított térdekkel, támaszd meg őket, és a két karoddal átkarolva a két lábad, a felső testedre is engedheted a fölhúzott lábakra, combokra, egy kicsit így pihenj. És ha helyreálltak az előbb nyújtott izmok, szallagok, akkor bonthatod a tartást, váljék egészségedre ez a mozgás, legyen további szép napot!